odafönt nincs főnök. A fentieknek a Jóisten nem a főnökük, útmutatójuk. Miért? Mert sokkal több a tapasztalatuk, mint az isteneinknek. Érted? A Jóistennek. Tehát az Atya, Teremtő Istennek. Sokkal több a tapasztalata, sokkal több a tudása. Ő útmutatásokat ad, nem főnök. Világos ez? Nincs pénz. Az aranykorban nincs szükség pénzre. 2-3 órát dolgozik egy ember, és utána bemegy a raktárokba, és elhozza az szükségletét. Érted? De csak annyit. Nem többet, hanem annyit, amennyi a szükséglete. Elhozhatna többet is, de miért hozna el többet, mint a szükséglete? Érted? Ha elhozna többet, mint a szükséglete, nem kerülhet be az aranykorba. Érted? Mert az úgy hívják, hogy nem tisztességes csere. És a nem tisztességes cseréjű emberek nem fognak bekerülni az aranykorba. Érted? Nem tudnál egy olyan társadalmi formát elképzelni, ahol minden szükségleted megvan, de csak annyi, amennyire szükséged van. És ott már nem kell tartaléknak lennie, mert ott nem lesznek olyan problémák, ami miatt tartalékolnod kellene. Érted? Tehát egy olyan világot nem tudsz elképzelni, ahol az emberek 2-3 órát dolgoznak, érted? Max, és utána tanítanak, a tanítással is sokat lehet ám tanulni. Ugye azok, akik már tanítanak, tudják, hogy legalább annyit lehet tanulni a tanítással, mint a tanulással. És nyilván belefér az, hogy jól érezzék magukat az emberek egymással, az is belefér. Hogy kipihenjék magukat, az is belefér. Érted? De az nem fér bele, hogy elnyomják egymást az emberek, mint a jelen társadalomban. Az nem fér bele. Az nem fér bele, hogy tisztességtelenül többet akarjanak kivenni, mint amit beraktak. Hogy tisztességtelenül ingyen akarjanak dolgokat kapni, úgyhogy ne kelljen érte tenniük semmit. Az nem fér bele az aranykorba. Ilyen egyszerű. És ha ezen a bolygón nem lesz aranykor, akkor tudod mi lesz? Akkor kimentik azokat, akik megérdemlik, mint a történelemben rengeteg ilyen eset volt, hogy kimentettek egy közösséget, a többiek meg mennek a levesbe. Szó szerint. Szóval ez nem fenyegetés. Ez egy következmény, érted? Egy információ. Attól függ, honnan nézed. Én el tudom mondani neked minden következményt, hogy ha ez lesz, mi várható, az lesz, mi várható, ha ez lesz, mi várható, el tudom mondani, most nem fogom elmondani. És át tudom adni azokat az információkat, ami ahhoz kell, hogy változzon bárki. Érted? Én tudok olyat csinálni, hogy megkérdezni dolgokat odafönt, válaszolnak, hogy segítségünkre legyen az a válasz. Oké? Ha mondjuk 2 ember beszélget, mondjuk egyik én vagyok, a másik pedig egy másik személy, és neki van egy olyan kérdése, amit szeretne tudni, és amire én nem tudom a választ, semmi gond, megkérdezem fentiektől, és megkapja a választ. Érted? Tehát tudunk az embereknek segíteni. És azért, hogy aranykor lehessen. Nem másért. De miért kell az aranykor? Nagyon egyszerű, hogy visszatérjünk abba a létformába, amiből jöttünk. És ahhoz az aranykor egy átmeneti korszak, érted? Az emberiség életében. Visszakerülni abba a létformába, amiből jöttünk, az pedig milyen létforma?
Angyali vagy isteni létforma. És azt eldöntheted, hogy neked hol a helyed. Oké? Mit jelent az, hogy eldöntheted, hogy hol a helyed? Hát ami annyit jelent, hogy eldöntheted, hogy neked a helyed az, hogy visszakerülj az angyali létformába, vagy az isteni létformába. Hát vagy az, hogy nem. Ha nem, akkor a reinkarnációs körforgás. Csak éppen nem ezen a bolygón. Jó? Azt azért tegyük hozzá. Jó? Hanem egy másikon. És gondold végig, mit szeretnél? Tanulni, fejlődni, segíteni másoknak, minél több embernek, hiszen kiválasztott vagy erre is, hiszen ebbe az időszakban csatlakoztál, amikor a vezetői kiválasztódás van. Tehát a fentiek kiválasztottak arra, hogy te képes lennél embereket vezetni, csak a te döntéseden múlik, hogy megteszed vagy sem. Tehát minél több olyan ember van, aki dönt abban, hogy ő igenis vezető lesz, annál több olyan ember lesz, akit be tudunk vinni az aranykorba. Oké? Ettől függ. Hogy most, akik itt vannak, meg még a következő időszakban, 2025-ig ugye itt lesznek, azok mit döntenek avval kapcsolatban, hogy ő vezető lesz-e vagy sem. Tehát az esélyt mindenki megkapja. Tehát egy olyan embert nem rendeznek ide ebben az időszakban, ha akinek esélye sincs, hogy ő vezessen. Érted? Tehát itt mindenkinek a saját döntése az, hogy te vezető leszel-e vagy sem. És a vezető az nem főnök. Te nem fogsz embereknek parancsolgatni. Azt felejtsd el. Oké? Hanem azért, mert jó példa vagy, követnek. Tehát nálunk a vezetők, azok a minták. A minták. És ugye mi nekünk vezetőknek egyre jobb mintává kell válnunk, hogy kövessenek minket az emberek. És természetesen keressük a követőink közül azokat, akik vezetők akarnak lenni. De mondom, gondold azt végig, hogy a fentiek bíznak benned, kiválasztottak arra, hogy ebben a vezető kiválasztó időszakban te már itt vagy. Gondold végig.